kantin. Én pedig Metelcsik Csó vagyok. Szóval te hívtál. Örülök, hogy itt vagy. Gyere, nézzünk körül. Bocs, hogy nem tudtam a telefonba válaszolni a kérdésedre, de ez arcok már megint lemerült. Vennem kéne már egy új telefont. Mert hát ennek az aksia már nem olyan megbízható, sőt, ez nem is egy okos telefon. Ami elgondolkodhatott azon, hogy vajon mitől okos egy okos telefon. De vajon mit jelent az okosság? A legfőképpen az intelligencia hányos jut róla az eszünkbe, vagy a tanulmányi átlagunkkal próbáljuk meg beazonosítani, de nem volt ez mindig így. A görög filozófiában, pontosabban Arisztotelésznél az okosságnak, azaz a phronézisnek etikai dimenziói is vannak. A fogalom olyan praktikus jártasságokat takar, melyek segítenek dönteni jó és rossz dolog között. Észbeli erénynek számít még az elméleti tudás, az episztémé, a bölcsesség, a szófia, amely a filozófia szóösszetételben is megjelenik, az értelem, amely egy ösztönös megismerési képesség, amivel az univerzális fogalmakat és az alapelveket érthetjük meg, és a techné is, melyből a technológia szavunk ered, a szó jelentése sokrétű, leginkább ügyességet, valami előállításának a művészetét, az alkotó emberi képességet jelenti. De vajon hogyan kapcsolódik össze az okosság a telefonnal? Fran Burtnek kiváló tanulmányában bemutatja az okostelefonok múltját. A smartphone kifejezés a 2000-ben megjelent Ericsson R380-as telefonnal ismerhettük meg. A telefonon Symbian operációs rendszer futott, a különlegessége pedig az volt, hogy egyszerre megtaláltuk rajta az érintőképernyőt és a nyomógombot is. Az Ericsson R380-as telefonnal ismerhettük meg az okostelefon fogalmat, de nem ez volt az első okostelefon. Az okostelefonok őse az IBM Simon, amelyet 1994-ben dobtak piacra, a telefon több évvel megelőzte a korát, a készülék számos ponton egyesítette a PDA-k és a mobiltelefonok tulajdonságait. Érintőképernyővel, prediktív bemenettel és naptárral is rendelkezett, faxot és e-mailt pedig egyaránt küldhettünk és fogadhattunk is. Most, hogy megtaláltuk az első okostelefont, már csak annak kell utána járnunk, hogy hogyan tudunk meghatározni valamit. Rózsa Erzsébet könyvében egy már mások által használt módszert alkalmaz, negatívan viszonyul a meghatározandóhoz. Azaz korlátozásokkal él, úgy határoz meg valamit, hogy bizonyos dolgokat elutasít. Ezt a logikát követve mi is úgy alkothatunk egy okostelefon definíciót, ha összegyűjtjük az okostelefonok hasonló tulajdonságait, és ezek alapján zárjuk ki a buta telefonokat. Hasonló módszerrel alkothatott okostelefon fogalmat Lián Kászavoy technológiai és üzleti újságíró, aki csak azokat a telefonokat tartja okosnak, amik operációs rendszerrel rendelkeznek, méghozzá olyannal, ami képes applikációkat futtatni, ami által kibővíthetjük a telefonok funkcióit, a bevitelük pedig QWERTY kiosztású. Minden okostelefonnak rendelkeznie kell még internet hozzáféréssel és üzenetküldési funkcióval. Bár Kászavoy nagyon komplexen alkotott okostelefon definíciót, de mégis az okostelefon mint fogalom nem lehet állandó. Más jelent ma, és más fog jelenteni a jövőben. Az idő elteltével egyenes arányban nőhet a követelmény is, ami miatt okosnak tartunk egy telefont, plusz az új funkciók integrálása miatt a megnevezés és a forma is átalakulhat. Például elképzelhető, hogy a jövőben minden okostelefon hajlítható kijelzővel fog rendelkezni, amelyen ismét érzékelhetővé válnak a gombok, és minden eszköz képes lesz hologramot, vagy csak sima képeket kivetíteni, és az is előfordulhat, hogy kulcs és bankkártya helyett is csak a telefonodat fogod használni, vagy az okostelefonokat egyszerűen kiütik a viselhető okoseszközök, esetleg mindannyian biohackerek leszünk, és implantátumonként hordjuk a technológiát. De az is lehet, hogy a jövőben a kantin helyett a telefonodon lévő mesterséges intelligencia válaszolja meg azt, hogy mitől okos egy okostelefon. És mint mindig, köszönöm a figyelmet! Telephone. No one will ever use it. Well, you mark my words, dear. The time will come when we will all use it. Well, we may even talk with distant cities. With distant cities. Oh, John, you're such a dreamer.